Itt vagyunk Anettel és Sanyival a Pálvölgyi barlangnál, és elhozták nekem bemutatni az ő T3-as kisbuszukat. Sziasztok! Hogy jutottatok hozzá a buszhoz? Mi volt az elhatározás? Mi volt a terv először? Hát igazából Pécsről hoztuk a buszt. A vásárlást azt megelőzte egy ilyen fél év, egy év nézegetés Anett legnagyobb örömére. Igen, napi több órát töltötte a használt autó böngészésével, de nem És baj. akkor egyszer csak felkerült aztán pont a jófogásra ilyen nagyon olcsó áron, úgyhogy egy kicsit szkeptikus voltam, hogy milyen lesz az autó állapota. Úgyhogy Anettnek nem is azt mondtam, hogy megyünk le Pécsre autót venni, hanem azt hogy mondtam, kirándulunk, igen, és de menjünk az én autómmal megnézni, mert hátha, de gyanús volt, amikor már hozott egy adásvételi szerződést otthonról. És hát a kirándulás az elmaradt. Igen. Megnéztük az autót, és nagyon-nagyon szép volt, és igazából nem is értettük, hogy az előző tulaj miért akart eladni, mert annyi mindent megcsinált rajta, és érezhető volt, hogy beszélt az autóról, hogy mennyire szerette, úgyhogy azt éreztem, hogy nem szabad ott hagyni az autót, mert valószínűleg, hogyha most elmegyünk, még ha akár le is foglaljuk, akkor is benne van a pakliba, hogy meggondolja magát. Visszalép, igen. Úgyhogy ott egyből úgy döntöttünk, hogy el is hozzuk. Úgyhogy aznap már külön autóval jöttünk vissza Pécsről. Én az M6-oson, Sanyi pedig... Én meg a 6-os úton, ugye, mert nem éreztem szükségességét, hogy bevállaljam vele az M6-ot. Igen, autópályát nem nagyon használunk vele, mert teljesen felesleges, meg nézelődni jobb is menet közben. Ez gyárilag egy 1.7-es szívódízel volt, és az lett átalakítva, az is még az előző tulaj által egy JX blokkot házasított össze az eredeti gyári blokkal, és akkor így egy 1.7-es turbódízel motor lett benne. Ugye 5-ös váltóval van, úgyhogy az utazósebessége is ilyen 90 km/h, 110, amit kényelmesen tud, aminél még nem sajnálja az ember. 110 fölé is mentem már vele, de azt érezhetően már nem szereti. Igen, és ugye minden fokozat teljesen ellentétesen van benne, mint egy mai modern autóban, úgyhogy kicsit így át kell állítani az embernek a gondolkodását, amikor vezeti, de most már én is azért szoktam vezetni, és nagyon izgalmas, nagyon jó amúgy. Azt kell megszokni, mindig amikor átülünk a rendes autóból, akkor van egy-két elindulás, amikor véletlenül az ember kettesbe rakja. Nagyon szeretem amúgy ezt az ajtót, mert jó nagy, ugyan azt hinnéd, hogy könnyen be lehet szállni, de nem. Mert meg kell kapaszkodni, és elég nagyot kell lépni, de amúgy nagyon kényelmes, tehát amikor utazol, ide is lehet tenni flakonokat, bármit. Van egy kesztyűtartónk, azt nem nagyon használjuk, és úgy tudom, hogy ezek nem gyári ülések benne, hanem a multivánból, jól mondom? Igen, a multivánnak a belső. Ezek a kartámlás ülések, ugye mindkét oldalon van, és ez rettenetesen kényelmes, tehát menet közben olyan, mintha egy fotelban ülnél. Vezető oldalon is van, ami hát azért picit furcsa vezetés közben, így két kartámlán így fogni a kormány, mintha tényleg buszt vezetnél. Azt csak olyan úton szoktuk használni, ahol nem nagyon vannak lámpák, vagy nem kell kanyarodni, hogy nehogy így bebambuljon az ember. Szervokormány egyébként nincsen benne, tehát gyárilag szervó nélküli, viszont ez a hatalmas multivan kormány, ez nagyon sokat segít benne, hogy könnyű legyen kanyarodni. Igen, az nagyon kényelmes. A menet közben nagyon sokat szoktuk használni ezeket a kis úgynevezett elefántfüleket. Ezt nagyon jól ki lehet nyitni. Magad felé is tudod fordítani, és akkor minthogyha egy ventilátor lenne, jön be a levegő. Ez egy nagyon-nagyon praktikus dolog. Használtuk már egyszer nagyon melegben, ilyen 40 fokban, jöttünk haza Ausztriából. Akkor azért kicsit meleg van benne, akkor szenvedtünk egy picit, de amúgy teljesen szükségtelen vele a légkondi, még így nyárra is. Tehát ha tényleg lehúzod az ablakokat, akkor teljesen elegendő. Ez a belseje. Ez egy multivan belső, ugye? Ez is a gyári eredeti multivan. Annyi, hogy a hátsó ülésnek a kárpitja az sajnos
Szerintem valami kutyázásnak áldozatul esett. Ja igen, úgyhogy... ezt újra kárpítozta az előző tulaj. Ezt ki tudjuk nyitni ágynak. Nagyon-nagyon kényelmes, jó kemény a matrac. Asztalt is nagyon szeretjük, nagyon sokszor így, főleg így télen, csak elmegyünk egy nap valami szép helyre, megállunk egy cukrászdába, veszünk sütit, és itt megesztük az autóban. Ezt a kis szekrényt már Sanyi csinálta. Igen, ez egy kempingezés előtt készült. Ez a szekrény körülbelül egy nap munka van benne, úgyhogy ezt nézzétek el, hogy így néz ki. Hátul egy ilyen nagyobb tároló. Igazából a konyhai cuccok szoktak belemenni. Mind most egy kicsit ilyen lomtárnak van használva, de például az evőeszközkészlet az még itt van benne felül. Igen, kávéfőző edényeknek ilyesmi, de... Minden záródik és menet közben nem tud kinyílni. Az idei beruházásunk lesz bele egy kis hűtő, amit már néztünk, olyan, ami hát helytakarékos, tehát tényleg pici lesz, és olyan lesz, mint egy fiók, és ez alá szeretnénk beszerelni. Tehát megemeljük mondjuk ide a fejtámla magasságáig a szekrényt, és alulról tudjuk kihúzni a kis fiókos hűtőt, ami a munkaaksiról menne, ugye? Mert van benne egy akkumulátor. Igen, az anyagosülés alatt van benne egy gyári Veszti munkaaksi. Ugye az autó az tölti, amikor megy, viszont amikor megáll, akkor lekapcsol, és akkor a lámpa, a szivargyújtók, minden a munkaaksiról működik. Van hátul egy kiegészítő fűtésünk, az is gyári. És néztem meg, a gyári lábfűtés is benne van. Igen. Akkor az előző tulaj nagyon szorgalmasan összegyűjtötte a multivan elemeket bele. Igen, így egyesével mondta, hogy amik itt oldalt vannak, itt bent is például kapaszkodók, ezt is úgy vette hozzá külön. Lámpa. Nagyon jó ez a függöny is, bár azt most le fogjuk cserélni, csak kicsit lassan megy, mert anyukám varja. Azt hátulról majd meg tudom mutatni. Itt oldalt ilyen mágneseket csináltunk, azok mi vagyunk, vele szembeni oldalon pedig a helyekről akarunk majd mágnest, ahol jártunk, de azt meg tudom mutatni hátulról. Ha kinyitjuk a csomagtartót. Van benne ugyanúgy a szivacs, az már nem a gyári kárpitja neki. És akkor itt a fal, amit előbb bentről is láttál, egy kicsit világosabban. Lehet látni a büszkeség falunk. A másik oldalra meg majd a mágneseket. Igen, itt egyelőre még csak egy fertőtavi mágnesünk van, de reméljük, hogy itt tele lesz minden. De ha ki van nyitva az ágy, és itt napközben akár fekszünk és nézzük a szép tájakat, hát ez fantasztikus időtöltés. Este felkapcsoljuk a kis lámpákat. Nagyon szeretjük. Igen, és akkor a függönyöket pedig úgy csináljuk meg, hogy ide a sarkába teszünk bele egy kis mágnest, és az húzza ide ugye a kasznihoz, hogy ugye ne lógjon be, amikor alszunk, meg ne is lehessen mögötte belátni, de ez most ilyen, ez is ilyen buszos lesz az a függöny, csak még itt egyelőre hátul készült el. Mi volt a legnagyobb túrátok eddig vele, illetve mik a tervek a jövőre nézve? Hát Ausztriában voltunk vele inkább, tehát Balaton, Ausztria, de szeretnénk ugye Németország felé menni. A Volkswagen Múzeumban szeretnénk elmenni, ami innen 1000 kilométerre van, úgyhogy ezt egy ilyen 3 nap alatt tervezzük megtenni, ilyen szépen kényelmesen, és 3 nap vissza, mondjuk egy másik útvonalon. Oda valószínűleg nem vinnénk kutyát, hanem biciklit vinnénk magunkkal, és mondjuk minden reggel elmennénk egy kis körre, és utána utaznánk tovább. Így ez az idei terv, de így hétvégente nagyon sokszor megyünk ilyen egy-egy napos, otthonós kiruccanásra, akár Velencei tó vagy Balaton. Ezeket szoktuk, de hát jó lenne többet utazni. Csak nagyon sokat dolgozunk. Igen, ma júniustól tervezzük, hogy beköltözünk a buszba, igen. És akkor csak buszozni fogunk egy hónapig legalább. Igen. Ő pedig így szokott.
imád itt utazni, nézelődni, megállunk a kempingbe, kinyitjuk ezt az ajtót, és ő csak itt pihenget. Ide ki szoktuk kötni a kis pórázát, ez a fogantyúhoz, és akkor itt szabadon kibejárkálhat. És meddig terveztek a busszal így a jövőre nézve, hogy megtartjátok már örökre, vagy? Igazából nem gondolkodunk az eladásán, tehát csomószor felmerül, hogy valami újabbat, valami felnyílik a teteje, nem tudom, de igazából mindig arra jutunk, hogy ez nekünk elég, és próbálunk rá figyelni, hogy ne is zsúfoljuk tele, hogy inkább ilyen praktikusságra megyünk rá, hogy kényelmesen, jó használható dolgok kerüljenek bele, és ne az legyen, hogy mondjuk a plafonig fölpolcozzuk. Igen, és én is mondom mindig Sanyinak, hogy nagyon jó lenne, hogyha nagyon sokáig meg lenne nekünk, mert nálam pár évvel fiatalabb, vagy idősebb a busz, Sanyinál meg pár évvel fiatalabb, úgyhogy egy ilyen köztes, és hát nagyon szeretjük, meg nagyon jó érzés vele autókázni. Hát akkor kívánok minél több kalandot a busszal, Köszönjük és szépen. köszönjük, hogy bemutattátok a Köszönjük buszt mi is. nekünk. Köszönjük Többieknek is jó szépen. kalandokat! Sziasztok! Szia!